Arra menj. Merre? Nem mindegy. Ezen menni. Megyünk a izén reggelizni. Reggeli túra. És onnan jövünk a mentő. A szobánk, és innen mi hasítunk felé. Nem igazán nevelni mondtak, de mindegy. A tüdőbajosok ne jöjjenek ide. Szerintem. És itt van egy kis pihenő. Tadám! Meg lehet pihenni. Mérgedbe föl is akaszthatod magad oda. És mindjárt felérünk a dombra. El is vagy az étvágyad. Ja. És igen, itt már látszik az épület. A cél. Még körül kell menni. Hozzá,